Sziasztok! Az első 3D nyomtató megvásárlása után el is készítettem egy projektet. Most ezt szeretném bemutatni nektek. Még nincs vége a videónak, csak este 10 óra van. És indokoltnak láttam, hogy elkezdődjön a tesztelési fázis. Be is kapcsolom. Úgy körülbelül mindent látok, amit kell.
De kéne a kezem, úgyhogy fölteszem a konzolra. Na így mindjárt jobb a helyzet. Nappali fénybe tudom nézni a fákat. Meg a szúnyogok is támadnak, hál' Isten. Potenciális célpont lettem. Úgyhogy le is kell kapcsoljam.